Sziasztok! Beköszöntött az ősz, egy hete még 30 fokos hőség volt, most pedig 10 fokos levegőben állok a vízben, úgyhogy megpróbálok ma is pár halat fogni, igaz csak másfél órám lesz horgászni, de ebből megpróbálom kihozni a legtöbbet. Én már egy jobb halnak is nagyon örülnék, de meglátjuk, hogy mit hoz a mai nap. Maradjatok velem! Megvan az első hal. Ez vagy nagy domolykó, vagy márna. Jó erőben van. Vagy gyönyörű domolykó. Biztosan 40 centi feletti faroktőbe. Szépen lecsapta Józuri krenket. Hát, van az 41-2 is. Gyorsan meg is szabadult a wobblertől. Micsoda nagy szája van. Nem semmi hal. Jó kezdés. Bízom benne, hogy jönni fog még hal. Lehet, hogy nem a legjobb wobblert használom éppen, mert múltkori horgászat alatt megsérült az egyik kulcskarika, pontosabban kinyílt, még pontosabban félig nyílt csak ki, úgyhogy sokat nem tart, de ezt a domit is megtartotta, úgyhogy talán nem lesz baj vele. Igaz, lehet bölcsebb dolog lenne lecserélni, de nekem most ez a szint tetszik. Úgyhogy marad a kapocsban. Milyen ütés volt. Víz közt. Talán visszajön. Bármi is volt az. Újabb ütés volt itt a fa mellett. De másodjára már neki se kell. Ez pedig egy nagyon kicsi süllő volt. De hát nem sokkal volt nagyobb hal, mint a csali. Nem lenne rossz, hogyha mondjuk az anyját ide küldeni. Háj, ez is leakadt. Pedig elég jó súlya volt, ahogy megütöttem. Lehet, hogy nem csak a kulcskarika sérült, hanem a horgok is. Kár érte. De akkor sem akarom lecserélni ezt a csalit, mert most elég sok kapásom volt már rá. Hát láttam már édesebb horgokat is, de nem kéne, hogy ez probléma legyen. Egész jó állapotban vannak. Ja, hogy megvan hal?
Azt hittem leakadt. Szép. Egy egész jó domolykó. Megütöttem, meglazult a zsinór. Elkezdett felém jönni. És azt hittem, hogy leakadt. De nem. Szerencsére csalit cseréltem. Ezzel jobbak a horgok. Úgyhogy megtartotta a domit. Szép hal is. Valamivel kisebb, de nem sokkal. Hát ez elég fura volt. A csali pedig ugyanaz a józulikrenk, csak más színben. Na, ez megint jó hal. Biztos vagyok benne, hogy harcsa lesz. Legalábbis a súlyából ítélve, és elment. Hát, ezt nem hiszem el. Kihajtotta a horgot. Túlságosan erőltettem. Kár érte. Nem tudom, hogy miért erőltettem ennyire ezt a halat. Pedig már kihúztam az akadóból. Kim volt a sodrós vízbe. És szépen kinyújtotta a horgot. Ott a következő harcsa. Nem hiszem, hogy ugyanaz, mert ezt kisebbnek érzem. Igaz így, ahogy beáll a sodrásba, ennek is elég komoly súlya van. Aztán ki tudja, lehet, hogy ugyanaz. De nem hiszem, hogy így visszajött volna ennyi idő alatt. Egy szép sötét harcsa. Nem keresem elő a kesztyűmet, talán nem olyan élesek a fogai. Hát ha bár, inkább tarkó ragadom, az a biztos. Hát ebből a méretből idén rengeteget sikerült fognom. Elképesztően szép halak. Remélem, hogy nagyra fog nőni. A mai legkisebb hal, és lehet, hogy a búcsúhal is egyben, mert el kell indulnom hazafelé. Bőven lejárt már a horgászatra tervezett idő, vagyis a horgászatra szánt idő. De egész jól lesznek a halak, úgyhogy nem könnyű elindulni haza. Még azért ennek a fának megdolom a másik felét is. Hopp. És itt a kövidomi. Milyen fura szája van. Ez csak a wobbler húzta össze a száját, azt hittem valami deformált. Na, még egy dobás itt, aztán a fa mögött, aztán megyek haza. Utóbb a kis visszaforgóból a fa tövénél biztosan lesznek halak. Bár nem számítok itt nagy domolykóra, de szerintem kicsit biztos tudok onnan fogni. Búcsúhalnak.
Hát mégse volt itt hal. Úgyhogy még mindig nem mehetek haza. Elmegyek kicsit följebb, és megdobok még egy helyet. De tényleg ez lesz az utolsó. Hát úgy néz ki, hogy itt be is fejezem ezt a videót. Visszasétálok az autóhoz, visszafelé még dobálok. Hogyha esetleg ott még lesz akció, azt azért bevágom. Összességében elég jó horgászat volt. Ahhoz képest, hogy ilyen kevés időm volt most rá. Remélem, hogy az egész őszi szezon ilyen akciódús lesz. És az se lenne az, hogyha ilyen idő lenne végig. Reggel még felhős volt, most már süt a nap. Igaz, most ez annyira azért nem tetszik, mert rettentő meleg van így téli pulóverbe. Minden esetre, hogyha tetszett a videó, kérlek, nyomjatok egy lájkot, és ne felejtsétek el feliratkozni sem, hogyha még nem vagytok. Legközelebb találkozunk. Sziasztok!